Milyen edzéstervet csinálok a tömegelés alatt? Továbbra is a heti 5 edzést tartom, és kb. 8 hetente fogok frissíteni a terven, nehezítek rajta, vagy cserélem a gyakorlatokat. Van egy triceps-biceps napom, kiegészítve hassal, aztán nyomok egy külön vádli napot, egy hátnapot, aztán jön a kedvencünk, a mell plusz has, és végül a másik kedvencünk láb-vádli. Szinte minden gyakorlatnál piramisban dolgozom. Emelem a súlyt, csökkentem az ismétlést. Olyan 16 és 6 ismétlés között dolgozok mindig. Persze nem csak találomra, hanem folyamatosan vezetem a súlyokat az edzéstervben. Az a tapasztalatom, hogy így lehet a legjobb eredményeket elérni. Minden edzésen tudom, hogy a múlt héten mivel dolgoztam, és a cél, hogy legalább ennyivel vagy egy kicsit többel csináljam. Az ego lifting igazából abszolút nem cél nálam, nem zavar, ha valamit 2 kg-mal kell csinálni. Továbbra sem erőemelő akarok lenni, csak a kinézetre megyek. A cél, hogy szabályosan dolgozzak, elérve a célismétlés számot a lehető legtöbb súlyjal. Ha ez 2 kg, akkor 2 kg, ha 20, akkor 20. Általában 4 kört nyomok, gyakorlattól függően pedig az utolsó 1-2 kör dropsetben megy. A pihenő nálam most nincs kőbevésve, pihenek annyit, amennyi ahhoz kell, hogy a következő körnél ismét tudjam hozni a célszámokat. Ez általában ilyen 2-3 perc, lábnapon pedig simán lehet akár 4 is. Egy edzésem mostanában ilyen 1,5 és 2 óra között szokott lenni mindennel együtt. Röviden így néz ki a dolog, ha nézzük meg az egyes edzésnapokat is külön, írjátok meg kommentben, és hamarosan érkezem bele.